Amit az oltóanyagokról nem biztos, hogy tudsz, pedig érdemes lenne tudni, negyedik rész. Anita Petek Dimmer 2008-as zürichi előadásának a negyedik része, magyar szinkronnal. Ebben a kis filmben arról lesz szó, hogy az engedélyeztető hatóságok vajon mennyire vannak képben, hogy a vakcinák miből is állnak. Mint mondtam, minden vakcina körülbelül 80-100 különböző összetevőt tartalmaz, amelyek nem szerepelnek a betegtájékoztatóban, mert a törvény szerint, és ez nem csak Svájcban van így, hanem Németországban, Ausztriában, az USA-ban, mindenhol ugyanez a helyzet, a törvény szerint a gyártáshoz szükséges anyagokat nem kell feltüntetniük. Mindent, ami a gyártás és a palackozás között történik, be kell jelenteni. Ami ezután hozzá van adva, az az egyetlen dolog, aminek a törvény szerint szerepelnie kell a betegtájékoztatón. És most persze el lehet képzelni, hogy rengeteg olyan dolog van, aminek nem kell szerepelnie a betegtájékoztatón. És ami a legrosszabb az egészben, szeretnék egy nagyon rövid példát mondani néhány évvel ezelőtt. A Merck cég, csináljunk egy kis reklámot, egy új hepatitis B vakcinát gyártott, és a betegtájékoztatóban az állt, hogy rekombináns hepatitis B vírusok. Tudják, mit jelent a rekombináns? Ez azt jelenti, hogy genetikailag módosított. Ezt a kifejezést érdemes megjegyezni. Ez azért van, mert mi emberek, és ezt ők is tudják, egy kicsit szkeptikusak vagyunk, amikor a géntechnológia szó megjelenik. Ezért aztán átfogalmazták kicsit a kifejezést, így rögtön megint ártalmatlannak tűnik, és megint bedőlünk neki. Tehát az állt az ampullán, mint említettem, hogy rekombináns hepatitis B vírusokat és sóoldatot tartalmaz. Ez tehát azt jelenti, hogy van egy ártalmatlan folyadékunk, amelyben néhány vírus úszkál, és ezt nem igazán tudtam elhinni. Aztán felhívtam a németországi Paul Ehrlich intézetet, amely az egészet felügyeli, és megkérdeztem, hogy meg tudják-e mondani, hogy mi van az új vakcinában. Egy kedves úriember volt a telefonnál, aki azt mondta nekem, kérem, vegye elő a betegtájékoztatót. Igen, mondtam, itt van előttem, de nem túl informatív, mert csak annyit mond, hogy a hepatitis B vírusok úszkálnak a sóoldatban. Aztán elkezdett nevetni, és azt mondta, asszonyom, ha tudná, hogy mi van benne. Igen, ezért hívtam, mert azt gondoltam, hogy ön fogja nekem megmondani. Azt mondja, nem tudom, ezért nem tudom önnek megmondani. Nem is kell átnéznem az irataimat, mondta, ha nincs benne a betegtájékoztatóban, akkor nincs is több adat. Azt mondtam, hogy várjunk csak, önök hagyták jóvá ezt a vakcinát, ezt a gyógyszert. Biztosan ez volt az én akkori naív véleményem. Önöknek a gyártótól származó dokumentumokkal kell rendelkeznie. Elképzeltem, hogy egy teherautónyi iratot kellett a Merck cégnek odaszállítani, tanulmányok és így tovább. Azt mondta, nem, Petek asszony, ez egy kis vékony mappa, mondja, ugyan. És ilyenekről semmi sincs benne. Azt mondom, önök jóvá hagyták ezt a vakcinát, és nem tudják, hogy mi van benne? Nem, mondja, ez teljesen hivatalos és legális, és az üzleti titok alá tartozik. A gyártó nem köteles megmondani az engedélyező hatóságnak, hogy mi van benne. Igen, mondtam, de akkor hogyan hagyhatják jóvá, ha nem is tudják, mi van benne? Akkor nem tudják, hogy káros-e. Igen, mondja, de egy kis bizalomra szükség van. Csodálatos, letettem a telefont, és arra gondoltam, hát ez Németország, nem igaz? Svájcban azonban teljesen más a helyzet, minden rendezett és civilizált, minden szigorú és szabályozott, és amikor felhívtam az IKS-t, ma már Swiss Medic-nek hívják, szintén egy kedves ember volt a telefonban, és pontosan ugyanezt mondta. Azt mondta, hogy ez üzleti titok, ezeket a dolgokat nem kell megadni, és ha nem kell, akkor nem is lesz. Ki szereti felfedni a titkát önként, nem igaz? Aztán arra gondoltam, hogy most már Ausztriát is kipróbálom, talán Bécsben nagyobb a rend, mint a német nyelvterület többi részén, aztán rájöttem, hogy Bécsben ugyanolyan rend van, mint Berlinben vagy Bernben. Tovább már nem is telefonáltam, mert arra gondoltam, ha ott ilyen, akkor mit gondolsz, milyen lehet mondjuk Olaszországban? Mindenhol ugyanez a helyzet. Igaz, állítólagosan civilizált országokban is, mint például nálunk, a német nyelvű világban létezik olyan, hogy üzleti titok, amely a gyártót védi, és a beteget hagyja cserben. Ez hivatalosan le van fektetve, és ez maradhat is így. A betegtájékoztatókon, mint mondtam, csak az van, amit utólag adnak hozzá. És amit utólag adnak hozzá, az rendben is van, de ne kerüljenek a címlapokra.
Ezeknek az összetevőknek a 98%-a tiszta idegméreg, és ha belegondolunk, ez nekünk felnőtteknek is elég meredek, de most olyan gyerekekről is beszélünk, akik csak néhány hónaposak, és akik ki vannak téve ezeknek a dolgoknak. Ezeket a vegyipar állítja elő és szállítja a gyógyszeriparnak. A gyógyszeripar alumínium-szulfátot és antibiotikumokat gyárt, erre később úgyis szívesen kitérek, az összes többit pedig a vegyipar állítja elő, a gyógyszeripar pedig átveszi. Soha nem vizsgálják meg különösebben, és engem a vegyipar sem nyűgözött le, sőt rendkívül megdöbbentett, hogy egyszerűen megveszik ezeket az anyagokat és beleteszik az oltóanyagba. És ne legyenek illúzióik, akkortól indul a teszt, amikor egy vakcinát jóvá hagynak. Egy vakcina vagy gyógyszer engedélyezése után az első 5 év klinikai vizsgálatnak minősül. Nehogy azt gondolják, hogy minden tanulmányoztak már korábban. Csak néhányat tesztelnek előtte. Itt van például most a méh nyakrák elleni vakcina, ami most kerül nagyszabású tesztelésre mindegyikükön. Remélem, hogy önökön nem, de aki beoltatja magát vele, azon igen, sőt, még a férfiakon is. Tudták, hogy a férfiak is kaphatnak méhnyakrákot? Csak viccelek, azt azért még a férfiak is tudják, hogy nem kaphatnak méhnyakrákot. Annyira a férfiak is ismerik az orvostudományt vagy a biológiát. De most megpróbálták bemagyarázni nekik, főleg Ausztriában. Nagyon sajnálom, én mindig azt hittem, hogy ez egy értelmes ország, de most úgy tűnik, hogy hát Istenem, különösen Ausztriában próbálják most rávenni a fiúkat az oltásra, és most figyeljenek a következő okból. És biztosíthatom önöket, hogy az USA-ban már csinálják, és a fiúk anyukái és a fiúk nagyon lelkesek az oltás iránt, és tudják miért? Milyen érvekkel próbálják eladni nekik? Ezt kapják ki. Természetesen egy fiú nem kaphat méhnyakrákot, de megfertőződhet a HPV vírussal a szexuális együttlét során, és akkor, és most vigyázat, itt jön a varázsszó, akkor péniszrákot kaphat. El tudják ezt képzelni? A legnemesebb részük, és most pánik van. Most mindenki az USA-ban, az anyák és a fiai törik magukat az oltásért. Az osztrákok azt gondolták, hogy az anyukák itt is ugyanúgy pánikba fognak esni. De remélem, hogy a dolog le fog kerülni a napirendről. A negyedik részt itt vágtam el, és érdekel a véleményed, hogy folytassam-e, ugyanis már látod, hogy ezek az információk olyanok, aminek nagyon sok, nagyon gazdag ember nem örül, hogyha ezt sokan megtudják. Ezért egy ilyen videónak a posztolása az kockázatos. Nem szeretném a saját profilomat én is kockáztatni, hogy letiltsák, ezért csak akkor osztom meg a folytatást, hogyha van olyan, akit ez érdekel.